hangalásztó vagyok, a Bozsiki Kerekes BT egyik családtagja. Vállalkozásunkat 22 éve üzemeltetjük, és ebbe kezdettől fogva a dohányterméket is forgalmaztunk. Az első indulásnál 25 négyzetméterről indultunk, most több lábon élés érdekében cukrászdát üzemeltetünk, élelmiszerboltot egy kis kocsmával. És hát ez a trafik törvény bevezetésével a több lábon élésünk sajnos kútba esett. Nem nyerték meg a pályázatot? Igen, tehát a sikertelen pályázatot adtunk be, úgyhogy vagy nem nyertünk a pályázaton, holott az üzleti tervünk, azt hiszem, az ilyen üzleti tervet senki se tudott elkészíteni, mint amit mi beadtunk ebbe a pályázatba. És hát ezeknek a hátrányai lesznek most, amikor 5-6 dolgozót el kell küldenünk a vállalkozásunkból, akik között sajnos vannak nyugdíj előtt állók. A tanulónk közül, akit terveztünk megtartani, azokat pályakezdőnként, azokat sajnos nem fogjuk tudni alkalmazni. Hát a boltunknak a nyitvatartását is karcsúbra kell majd vennünk, ezáltal, hogy kevesebb alkalmazottat fogunk tudni alkalmazni. Úgyhogy hátrányosan érint bennünket, és azt hiszem az egész ide látogató turistákat is, mivel hogy nem fogjuk tudni azokat a szolgáltatásokat nyújtani, amiket megszoktak tőlünk az eddigi időben. Köszönöm szépen!